44. november 4-én egy 4 gépes magyar vadászkötelék szállt fel erőszakos felderítési feladattal Cegléd-Szolnok térségében. A 101/3-as drótkefe vadászszázad parancsnokának, Bejczy József századosnak ez volt az utolsó bevetése. Messerschmitt Bf 109-es gépe légvédelmi találatot kapott és lezuhant Abonytól délkeletre. 5 légi győzelmét több mint 60 bevetés alatt szerezte. Ennyi információ maradt róla egy személyi karton formájában és néhány fénykép. Felesége és hozzátartozói sosem búcsúzhattak el tőle. 28 éves volt. Magó Károly roncskutató, a Szolnoki Repüléstörténeti Múzeum munkatársa. A Bejczy százados eltűnésének az esete az mindenki számára ismert történet volt. Annyit lehetett tudni, hogy Abony határában zuhant le, amikor azt a területet az oroszok elfoglalták, és a helyiek temették el a gépe közelében. Úgy gondoltam, hogy viszonylag közel van Szolnokhoz Abony, ezért érdemes folytatni azt a kutatást, ami abba maradt. Újsághirdetést adtam föl, melyben kerestem szemtanúkat, és felvettem a kapcsolatot a régi kutatásnak a vezetőjével, Tóth Ferenccel, aki a rendelkezésére álló dokumentumokat, térképeket, kutatási eredményeket átadta nekem. Tóth Ferenc több mint 25 évvel ezelőtt kezdte meg a háborús repülőgépek felderítését. 88-tól a rendszerváltozásnál a Pest megyei földhivatalba egy szekrény háta mögül alumínium lapokra fölkasírozott légi fényképeket kaptunk, fölhajtottunk térképeket, azt meg a Eötvös Loránd Geofizikai Intézet segítségével, még a térképekhez is nehéz volt akkor hozzájutni. Volt 25 000-es, 50 000-es, 100 000-es térképek, és közel 15 időszakban fölvett térképekhez jutottunk hozzá. Nagy a valószínűség, hogy Bejczy József nyomára fogunk akadni. Ezután biztos voltam benne, hogy elő fog kerülni a repülőgépnek a lezuhanási helye, és utána a lezuhanási helyből ki lehet következtetni, hogy hol lett eltemetve a Bejczy százados. A helyszín Abony külterülete, a várostól keletre eső szántóföld. Egy 1952-es térkép és GPS segítségével a kutatók olyan tereppontokat kerestek, amik 60 éve is megvoltak, és ma is biztosan azonosíthatók. Ezek voltak a 2 magassági pont keletre, valamint a patkó alakú tó délre. A tereppontok és GPS segítségével felkutatták az egykori tanya helyét, ami az 1952-es térképen még jól látható. A tanya helyét a földön talált háztáji hulladékok alapján gyorsan megtalálták. A szemtanúk szerint a gép innen mintegy 300 méterre Abony felé, tehát északnyugati irányban zuhant le. Ezt jelölték ki középpontnak. A feltételezett becsapódási pont köré felvett 200x400 méteres területet nagykeretes műszerrel vizsgálták. Mivel a felszínen nem maradtak darabok. Ha a kijelölt területen nem találnak semmit, tovább bővítik azt keletre és délre 50 méter szélességben. A fémkeresővel végzett mérés során a területet cikcakban járták végig. Körülbelül 4 óra folyamatos gyaloglás a tűző napon, és meglett a munka eredménye. A detektor nagy fémtömeget jelzett 263 méterre a tanyától. A kutatás helyszínén az egyik szemtanút kérdeztük meg, mire emlékszik vissza. Tóth Józsefnek hívnak. Gyerekkoromban itt laktunk, itt volt a tanya, és arra emlékszik, hogy hát a repülő becsapódott a földbe, a traktorral leszaggatták a kiálló részt, ebben megszűnt. A sírt még ezek a TS tagok elszántották, hogy hát ne foglalkozzon vele, mert nagyapám, hogy eltemette, sírt csinált, és mikor szedték össze a holttesteket, jelentette, és akkor rosszul fogadták, megfenyegették, hogy hát ne foglalkozzon vele, mert állítólag horogkereszt volt a gépnek a végén, már a farok részén, de hogy milyen nemzetiségű volt, vagy hova tartozott, nem tudom. Körülbelül 60 cm mélyen megtalálják az első lemezdarabot. Az összegyűjt lemezről még csak találgatnak. Ez hónajlemez. Ez a szánytőnél szerintem a hónajlemez. A felső, nem? Ez az éves. Jó színe van.
A repülőgép becsapódási krátere oldalnézetben. A kráter felső vonalát a szántás miatt nem látjuk, azonban a szántás réteg alatt a kráter pereme már jól kivehető. Balra a háborítatlan talaj, jobbra a kevert fekete termőréteg, ami a becsapódáskor került a mélybe. A fehér réteg a repülőgép maradványa. A durál lemezből csak egy porózus törékeny darab maradt. Ha megnézzük a becsapódás teljes keresztmetszetét, láthatjuk, hogy a kráter csupán a jéghegy csúcsa. A gép eleje a motorral valószínűleg mélyen a földbe fúródott. Ezt a feltételezést erősítik meg a fémkereső jelei is. Fehérre korrodált lemezek, mint a repülőgép csontjai hevernek mindenfelé a kráterbe. A kutatógödör mélyén végre előkerül az első alkatrész, ami perdöntő az azonosításban. Egy kabinkeretdarab a gép jobb oldalából. Ez egy Messerschmitt Bf 109 G-típusú német vadászgép kabinkerete, ami akár Bejci százados gépéhez is tartozhatott. A bizonyíték megvan, azonban a teljes feltárásig minden szükséges engedélyt be kell szerezni. Ez akár 3 hónapig is eltarthat, így muszáj a gödröt visszatemetni. ...2005. október 24-én kezdték meg a roncs feltárását. Első lépésként a felső művelt talajréteget távolították el, hogy a pilóta sírjának nyomára bukkanjanak. Ezzel párhuzamosan kijelölték a becsapódási krátert alappontnak. A kijelölt alappont köré pedig 5x5 méteres négyzeteket vettek fel. Ezek segítenek majd a szelvényezésben és a sír felkutatásában. A feltárásra 5 napuk volt, ami nagyon szoros határidőt tekintve, hogy nem csak a gép roncsait, hanem a roncs közelében eltemetett pilótát is meg kell találniuk. Másnap a csapat kézzel tárja fel a maradványokat. Az első darabok közvetlenül a művelt réteg alatt fekszenek a földben úgy, ahogy 60 évvel ezelőtt a földművesek hagyták. Mivel nem tudták kiemelni a roncsot, mindent visszadobáltak a kráterbe, hogy ne akadjanak el benne szántáskor. A kézzel végzett munka előnye, hogy egyetlen apró darab sem kerüli el a tekintetüket. Az apró alkatrészek fontos információkat rejthetnek. Egy alig pár centis adattábla szinte mindent elárul a repülőgépről, egyes esetekben még a személyzet is visszakereshető a segítségével. Rétegről rétegre haladva tárják fel a maradványokat. Ahogy haladnak lefelé, keskenyedik a becsapódási kráter körvonala. Másfél méter mélységben találják meg a légcsavartollakat egymással szemben lefektetve. Erősen korrodált a felületük, de még így is árulkodnak egy-két dologról. A légcsavarokon kívül kb. 400 kg különféle alkatrész került elő. Ezek mind erősen szétroncsolódtak. Csupán egy futóműszár meredt ki a földből, és ezzel a kráter kiürült. De ekkor mindenki megáll egy pillanatra. A légierő 3 gyakorló vadászgépe húz át alacsonyan. A Puma vadászezred és a légierő tisztelgő repülése. Így emlékeznek meg Bejci századosról és társairól. A munka tovább folytatódik. A markoló kanala már nem ér le a roncshoz, így feljárót készít, hogy majdnem 1,5 méterrel mélyebbre nyúlhasson. A munka közben folyamatosan figyelik a földet, nem rejti a pilóta sírját. A kutatás 3. napja. A repülőgép futóműszára áll ki a földből. A kerekeket a szárnnyal együtt leszakították a traktorok. Körülötte a körbeásott géproncs egyetlen tömböt alkot 2 méter mélyen. Egy helyen rengeteg darab áll ki a földből, ez a műszerfal előtti rész lehetett. A markoló gödröt ásott a roncs mellé, így hamarabb körbe lehetett ásni kézzel. A gép az oldalán fekszik mélyen a földbe fúródva. A kabin elejénél lett ketté szakítva.
A futószár behúzott helyzetben maradt, és most felfelé áll. A markoló még mélyebbre kell lásson, egészen 4 méterig. Megkeresik a gép legmélyebb részét, és lemérik. A gép motorja 4 méter, a légcsavar egy 4 méter 40 centi mélységben van. A roncs mellé fagerendákat helyeznek, és megkezdődik a kiemelés. Nagyon kell sietniük, mivel a talajvíz már megjelent a gödör alján, és elöntheti a roncsot. A munkagép először óvatosan ráfordítja a roncsot a gerendákra. Amint ez sikerül, kötelekkel rögzítik a motor tömbjét a markoló kanalához. A munkagép ereje határán csak megmozdítani tudta a 1,5 tonnás tömböt, kiemelni nem. A motor jobb oldaláról eltávolítják a rátapadt agyagszerű földet. Ez épp elég, hogy a markoló végre megemelje a roncsot. A vadászgép orrrésze 3 méterrel feljebb kerül, de még egy emelés szükséges, hogy ismét felszínen legyen a gép. A gödörben a köteleket nem volt idő megfelelően rögzíteni a feltörő talajvíz miatt, így most ezeket kicserélik. A kiemelés alatt is folyamatosan kutatja a második markoló a pilóta sírját, de még mindig nem sikerült megtalálni. A köteleket megfelelően rögzítették. A Messerschmitt ismét a levegőben. Ez volt az a pillanat, amit mindenki nagyon várt. A motor úgy lóg a köteleken, hogy ebből a szögből alulról látjuk a repülőgépet. A 2 méter hosszú roncsdarab 1,5 tonna tömegű. A kutatók fellélegezhetnek. A vadászgép minden darabját sikerült felszínre hozni. A kiemelt roncstól egyenlőre távol kell maradjanak a kutatók. Előbb a tűzszerészek vizsgálják át alaposan a maradványokat. A Messerschmitt 109-es 3 fedélzeti fegyverrel rendelkezik. 2 13 mm-es MG131-es típusú géppuska és egy 30 mm-es MK108 típusú motorágyú. A 2 13 mm-es géppuska nem került elő, de lőszerkészletük megmaradt, mivel a motor és a kabin között helyezkedtek el. A 30 mm-es motorágyú csöve a légcsavarnál kezdődik, végigmegy a hengersorok közt, és a vége a kabinba nyúlik. A lőszerei szintén a roncsban maradtak. A tűzszerészek a legnagyobb óvatossággal járnak el a mentesítéskor. A több száz lőszer eltávolítása órákat vesz igénybe. Szerencsére a lőszerek rendkívül jó állapotban maradtak meg. Némelyiken látható az eredeti sárga festés, és a feliratok is jól olvashatóak. Egyenként eltávolítják a hevedertagokat a lőszerekről. A robbanásveszélyes anyagokat a járőrautóba rakodják, majd elszállítják a feltárási helyszíntől, hogy felrobbantsák. Markoló segítségével gödröt ásnak a lőszereknek, és kivezetik a gyújtóvezetéket. Ezeket a munkálatokat már csak távolról figyelhetjük. Mikor mindent előírásszerűen végrehajtottak, felhangzik a kiáltás. Vigyázz! Robbantás! Több mint 100 kg lőszer semmisült meg pillanatok alatt. A robbanás olyan erejű volt, hogy jó pár másodperc, mire minden törmelék lehull a földre. A kráternél Baksa Tamás tűzszerész mutatja meg a robbanás erejét. Robbanásba eredő kicsi hőt, még pluszba, itt ahogy megégett a föld pluszba, amúgy is fekete a föld, de itt még a szagot is, piroxilszagot lehet érezni. Itt van például egy hüvelydarab, ez 13 mm-es hüvelydarabka. Ennyire szétment? Ennyire így van. Fedezetű páncéltörő gránátból volt 285 darab, 13 mm-es repfedélzetű repeszlőszer 188 darab, 3 cm-es minongásos rombológránát 62 darab. A pontos leltár a fiatal Baksa Tamás tűzszerésztől, aki már nincsen köztünk. Feladat végrehajtás közben vesztette életét. Barátként önzetlenül segítette a kutatók munkáját. Tomi naponta nézett szembe a háborúk halálos eszközeivel. A gép kiemelése befejeződött, de a pilóta maradványait nem sikerült megtalálni. Az utolsó napon már csak 40 négyzetméter maradt ki a kijelölt 20x20 méteres területből. A markoló az utolsó métereket ássa fel, a roncsokat elszállították. Egyre többen gondolják, hogy itt az idő befejezni a kutatást. A szerencse azonban nem pártolt el a kutatóktól. 2005. október 28-án délután fél 5-kor Pacsirta Mátyás, a markológép fáradhatatlan kezelője csontmaradványokat talál a talaj felső 20 centis rétegében.
A hatóságok értesítése és megérkezése után azonnal megkezdik a maradványok exhumálását. A sír pontos helye 19 méterre volt északnyugati irányban a becsapódási krátertől. Mindössze 20 cm mélységben volt a talajban, de elég mélyen ahhoz, hogy 62 év szántásait átvészelje. Ejtőernyőjének heveder darabjai és zubbonygombok kerülnek elő a magyar király légierő jelzésével. Késő este reflektorfényben fejezik be a munkát. A pilóta arccal előre fekszik a gödörben. Mindenkit nagyon megrendít ez a látvány. A csapat biztos benne, hogy Bejczy százados maradványait találták meg, de ezt csak akkor mondhatjuk ki, ha az igazságügyi orvos szakértői vélemény is megerősíti ezt. A vizsgálatokat a Semmelweis Orvostudományi Egyetem patológiai tanszékén végezték el, ahol a vizsgálat egyik vezetője, dr. Magyar Lóránc számolt be az eredményekről. A tavalyi év telén rendelkezésünkre bocsátott a Magyar Roncskutatók Egyesülete Szolnok környékén feltalált maradványokat. A csontokon nagyon sok olyan sérülést találtunk, amelyek kialakulhattak a halál időpontja környékén. Olyan méretűek voltak ezek az elváltozások, amit a mai traumatológia azt mondja, egy politraumatizált eset. Tehát több testtárgyra terjedő, többszörös nagyméretű csontéréseket találtunk, amelyek konzekvensen a test jobb oldalán helyezkedtek el. Egyébként szakmai ismereteink alapján összehasonlítva az egyéb maradványokkal tényleg úgy tűnt, hogy ez egy második világháborús maradvány, ezen kívül a helyszínen talált ruházat is arra utalt. Ezután egyedi személyazonosító jegyeket kerestünk. Az egyik meghatározó volt a fogazat, ahol a jobb oldali felső átcsonti fogsorívben a 4-es első kísérlő fog koronája törött volt. Azon kívül egy egyedi tengelyeltérést találtunk az alsó és felső átcsontokon a szemfogak magasságában. Speciális filmből készült híd volt az alsó átcsont baloldali ívén, amely a második világháború előtt a katonák számára kitalált és a katonákon alkalmazott egy fogpótló módszer volt, ez az úgynevezett viplahíd. Majd elvégeztük a szuperimpozíciós vizsgálatot, és igen nagyfokú hasonlóságot találtunk a koponya és az arc között. Szuperimpozíció persze azt értem, amikor a koponyát rávetítjük a feltételezett személy képére. Szerencsére több pozícióból is rendelkezésünkre álltak fényképek, volt egy darab profilkép, egy darab közel-félprofilkép és egy szemből készült kép, és igen nagy hasonlóság volt a koponya és az arc között. Ezen kívül a jobb oldali felső átcsonti fogsorívben a 4. fog magasságában talált fogkorona alapbeli eltérést egy-egyben megtaláltuk a fényképeken is, összevetettük ezeket az eltéréseket, és gyakorlatilag teljes egyezést találtunk a fogazatban. Ezt követően antropológiai szempontból azt a véleményt adtuk, hogy a maradványok és teljes bizonyosságot megközelítő valószínűséggel Bejczy József századosról származnak, amit a körülbelül egy hónappal később megérkező DNS vizsgálat eredménye is alátámasztott. Bejczy József százados, a Puma vadászezred 101/3. századának parancsnoka volt, gépe légvédelmi találat következtében 1944. november 4-én Abonytól 6 kilométerre a frontvonal mögött a földbe csapódott. A százados földi maradványainak, illetve repülőgépének kiemelésére 2005-ben került sor, és ma méltó módon örök nyugalomra helyezzük a parancsnok földi maradványait a családi kriptában. Bejczy százados hazatért szülővárosába, Körmendre. A temetés katonai tiszteletadással zajlott le. Mindenki lerótta tiszteletét a második világháborús magyar pilóta előtt. Bejczy József rokonai is eljöttek, és nagy öröm volt velük beszélni. Hosszú éveken keresztül várták vissza. Az ő szobája ugyanúgy volt berendezve, mint az eltűnésekor, és nem szabadott hozzányúlni még a kis tárgyaihoz sem, mert hogyha hazajön, akkor mindent úgy találjon, mint hogyha mindig ott élt volna. És valahogy olyan volt az a szoba, mint egy szentély. Végül is, mikor már lemondtak, hogy ő él, akkor az volt, azt szerették volna, hogy legalább a helyén nyugodjon. Bejczy József hazatért. Az öreg pilóták szerint átváltott az égi vadászmezőkre.
Oda, ahol mindig kéken csillog az ég, és nincsenek ellenségek.